Te most indítottál? Okay, the verse 5 is the key verse. Az 5. vers a kulcsversünk. Wise men will hear and will increase learning. A bölcs ember hall és növekszik a tudásban. Men of understanding shall attain the wise counsels. Az értelmes ember bölcs tanácsot szerez. I don't know if you studied ever before the book of Proverbs. Nem tudom, hogy valaha tanulmányoztad-e ezelőtt a Példabeszédek könyvét. Of course, it's known as a book of wisdom. Persze bölcsességkönyvként ismeretes. And wisdom is not only growing in knowledge. És a bölcsesség az nem annyit tesz, hogy növekszel az ismeretben. Okay, it's not only about this. Nem pusztán erről szól. But it's also about ability to use this knowledge. Hanem az képesség is az ismeret felhasználására. Yeah, to discern what is right and what is true. Felismerni, hogy mi az igaz, mi a helyes. To be able to make a difference in between what is holy and what is unholy. Képesnek lenni különbséget tenni a szent és a közönséges között. And when you discerned it, És amikor felismerted, then you can act. akkor cselekedhetsz. But first discernment, first comes understanding, and then how to use what you've got. De először is a felismerés kell, a megértés, és aztán az, hogy hogyan lehet felhasználnod azt, amit kaptál. And actually the main principle És a fő elv, in searching of the true wisdom, amikor igazi bölcsességet keres az ember, okay, the key principle a lényegi elv, is my respectful relationship with God. az az én tiszteletteli kapcsolatom Istennel. Not religious kind of relationship. Nem vallásos kapcsolat, nem vallásos fajta kapcsolat, When I have mask, ahol felveszem az állarcomat, and I think it will satisfy God. és azt gondolom, hogy ez megelégíti majd Istent. But it's my respectful, which is actually in my heart. I respect God. Hanem az a fajta tisztelet, ami a szívemben van, tiszteletem Isten felé. Now, read verse 7. Olvassátok el kérlek a 7. This is the verse verset. that we actually hear many times. Ez a vers, amit gyakran hallunk, Many people know this verse by heart. jó sok ember ismeri ezt a verset fejből. Read this verse and look at this. Olvasd el ezt a verset és nézd meg. Fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Az Úrnak félelme a bölcsesség kezdete, a bolondok azonban megvetik a bölcsességet és a tanítást. So, who is despising Szóval, ki veti meg wisdom and instruction? a bölcsességet és a tanítást? A fool. Egy bolond. Now tell me, have you been like this before? És akkor most mondd meg nekem, voltál-e valaha így? Did you despise, Megesette, hogy megvetetted a wisdom? a Did you bölcsességet? despise the, instructions? Volt-e, hogy megvetetted a tanítást, Counsel, advice? a tanácsot? We all did, right? Mindannyian, igaz? We've been fools. Voltunk már bolondok. Can we be fooled today? Lehetünk-e bolondok ma? Of course, we have amazing capacity to be idiots. Igen, elképesztő képességünk van arra, hogy idióták legyünk. Okay, but we learned it. We have a knowledge. De hát tanultunk, van ismeretünk. Why we are idiots? Akkor miért vagyunk idióták? If I have knowledge Ha van ismeretem, and I heard this, és hallottam ezt, why I still may act as a fool? akkor miért van az, hogy még mindig bolondként viselkedem? Because I don't know how to use this. Hát azért, mert nem tudom, miként kell ezt felhasználni. Or I despise to use it. Vagy esetleg elutasítom a használatát, megvetem. It's my decision Lehet ez az én döntésem, to say, hogy azt mondom. I know. Tudom. But
but now I don't care. De most éppen nem érdekel. And there's a running line on my forehead. És ott van a futószöveg a homlokomon. Full. Bolond. So because like I decide. Mert úgy döntök. And this is my decision. És ez az én I know I döntésem. have to accept the advice. Tudom, hogy el kell fogadnom a tanácsot. But I decide that not now. De úgy döntök, hogy most nem most. Okay, verse 7 again. 7. vers, na még egyszer. Let me read it different way. Hadd olvassam el egy másik módon. I translated it from the original words. Az eredeti szavakból átfordítottam, And I came up with this version of this verse. és a következő verziójára jutottam ennek a versnek. The respect of the Lord, the reverence for the Lord, Az Úr felé irányuló tisztelet is the main and fundamental ingredient a fő és alapvető összetevője for discernment, understanding, and skill. a felismerésnek, a megértésnek és a hozzáértésnek. It's the same verse. Ugyanez a vers még mindig. The fear of the Lord, Az Úr félelme, the respect, like a deep respect, a felé irányuló mély tisztelet, the reverence for the Lord. az ő előtte való leborulás. This is what the fear of the Lord means. Ezt jelenti az Úr félelme. Is the fundamental ingredient Az alap összetevő for me to have discernment. ahhoz, hogy nekem legyen felismerésem. If I don't have this deep reverence, Ha nincs ez a mély tisztelet, then the main ingredient is missing. akkor a lényegi összetevő hiányzik. Then I don't have discernment. Akkor nem lesz felismerésem. I can have a lot of knowledge, Sok ismeretem lehet, but I will not have the true right discernment. de nem lesz igazi, valós, helyes My felismerésem. understanding will be so limited. És a megértésem annyira korlátozott lesz. Yeah. Okay, the word that is translated wisdom Az a szó, ami bölcsességnek fordítatott itt, in Old Testament, hokmah. az Ószövetségben hokmah, First time it is used in the book of Exodus, először 2 Mózesben használatos, 28:3, a 28:3, where God gives instructions to Moses ahol Isten utasításokat ad Mózesnek, how to make the priestly garments. arra nézve, hogyan készítse el a papi öltözetet. But in this passage in 28:3, Abban a fejezetben azonban, abban a szakaszban, ott a 28:3-ban, the word wisdom is translated, actually has a meaning of a skill. a bölcsesség szónak ott a jelentése az a hozzáértés. You shall speak to the skillful people, Beszélj a szakemberekkel, mesteremberekkel, whom I filled with a spirit of skill, akiket én megtöltöttem a hozzáértés szellemével. that they make Aaron's garment Azért, hogy ők készítsék el Áron ruháit, to consecrate him for my priesthood. hogy felszenteljük őt az én papságomra. Okay, why is it so interesting? Miért olyan érdekes ez? Wisdom and skill, Bölcsesség és so hozzáértés interesting. annyira érdekes. You know, the skill of a master craftsman A mester embernek a hozzáértése and a wisdom has a lot in common. és a bölcsesség, ezek 2 dolog között nagyon sok közös van. For example, the master who is making the sculpture, Például a mesterember, aki készít egy szobrot, he can make a work of art out of the piece of stone. ő egy kődarabból tud műalkotást készíteni. I mean, it's just, you look at the piece of stone and you say, you know, Ránézzel a kődarabra, és te azt mondanád rá, hogy but he sees the end result. ő viszont látja benne a végeredményt. You see things that is good for nothing. Te látsz valamit, ami semmire nem jó, But when he strikes his chisel, de ahogy ő üti a vésőjét, he must have a precise vision. ő neki precíz előrelátással kell bírnia,
what he actually tries to achieve at the end. Arra nézve, hogy mit is szeretne elérni a végén. What is the final shape should be. Mi lesz a végső forma? And then he starts his work. És akkor, amikor ez megvan, akkor elkezdi a munkáját. So, and a godly wisdom Az Isten szerint való bölcsesség pedig has the same goal in our life. ugyanilyen céllal bír a mi életünkben. You know, because God helps us to make, through this wisdom, he helps us to make right decisions. Mert Isten ugyanígy a bölcsességen keresztül megfelelő döntésekre visz minket, helyes Right döntésekre, choices. helyes választásokra. And my choice, És az én választásom you know, at the end will lead to the final result. a végén az a jó végkövetkeztetéshez vezet. And this will shape my future. Ez meghatározza az én jövőmet. So God is using the wisdom as a chisel. Úgyhogy Isten a bölcsességet, mint a vésőt használja. You know, and he wants to achieve something in my future life. És ő szeretne valamit elvégezni az én jövőbeli életemben. You know, at the end, at the end, it's like I will benefit from it. A végén pedig én fogok ebből hasznot húzni. You know, he forms my life Ő formálja az én életem, using wisdom, a bölcsességet használva, right choices, megfelelő döntéseket farag, and at the end, a végén pedig I look at my life ránézek az életemre, and I say, és azt mondom, where I was hol voltam, and where I am right now. és hova hozott el. It's like I was just a piece of rock. Én egy kődarab voltam, It's like good for nothing. semmire sem jó. You know, dogs were coming and sniffing and peeing and Jöttek a kutyák, megszagláztak, némelyik lepisült, you know, and went further. és aztán ment tovább. And now És most it's like this sculpture of David. You know, itt ott van a Dávid szobor, vagy valami ilyesmi. it's like what's some master, other Valami mestermű, valami más mestermű, mit tudom én. And everybody's looking at my life És mindenki nézi az életem, and they say, és azt mondja, "You're amazing," lenyűgöző vagy. but I know who I am. De én pontosan tudom, hogy ki és mi vagyok. Piece of this dumb rock. Én egy darab buta szikla vagyok. You know, and this is God's work at the end. És az egész az Isten munkája volt a végéig. This is what wisdom is. Ez This a is what wisdom bölcsesség. does. Ez az, amit a bölcsesség tesz. You know, and when I'm thinking like today, I think we made more than you know hundreds of the choices. Mai nap több 100 féle döntést hozhatok. Should I wear like a black shirt or Most a akkor gray shirt? fekete inget vegyek föl, vagy zöldet? You know, should I eat home or grab my food on the way to Itthon work? egyek, vagy útközben, Or just skip the food? vagy ne egyek, You know, or maybe more serious, you know, decisions. vagy fontosabb döntések, komolyabb You döntések. know, will I give money? Will I loan money to somebody to? Adjak-e pénzt, vagy adjak-e kölcsönpénzt valakinek? You know, it's like hundreds and hundreds of decisions. Sok 100 döntés. Question is, Kérdés, what causes me to choose one option over another? mi visz engem arra, hogy az egyik választási lehetőséget a másik fölébe tegyem? Because we're always kind of at the fork, right? Mert mindig válaszút előtt vagyunk. You know, so this is what decisions is. Ez a döntések lényege. Say yes or no. Igen vagy nemet mondasz. You know, do this or not do this. Ezt csinálod, vagy nem ezt We csinálod. always arrive at the fork, Mindig odaérünk a válaszút elé. you know, hundreds and hundreds times in our day. We don't even notice this. Sok százszor, napi sok százszor, észre fel sem tűnik. How do I know Honnan tudjam, what to choose? mit válasszak. The answer is wisdom. A válasz pedig a bölcsesség. You know, wisdom that helps me to make a proper choice. A bölcsesség segít nekem megfelelő döntést hozni. You know, and I think like God is so interested in our choices. Én úgy gondolom, hogy Isten annyira fontosnak találja a döntéseinket. Because he knows the best Mert ismeri a múltat, how they will form my future, how tudja, they will hogy affect me. ezek miként lesznek hatással az én jövőmre, rám. He knows the best, of course, because he sees it right now. Ő tudja, mi a legjobb, mert hát ő látja most is azt. That's why he's so interested in my choices. Ezért érdeklik annyira az én döntéseimet. You know, and one of the reason
He gave us a Bible, it was the Word of God, Egyik ok, amiért adta nekünk a Bibliát, adta nekünk Isten igéjét, because He wants us to live wisely. az az, hogy azt szeretné, hogyha bölcsen élnénk. Not to have square head, Nem azért, hogy kockafejűek legyünk, and just, quote the Bible. és aztán így bibliaverseket idézgessünk, dobáljunk, Hit somebody with the Bible on püföljünk valakit fejbe a Bibliánkkal, or maybe judge somebody with vagy megítéljünk valakit ezzel a nagy the tudásunkkal. Bible is not for this. A Biblia nem erre szolgál. There's one reason. Egy ok How to live my life. az ez, hogy hogyan éljem az én életem, az én életem. Nem valaki másét, a magam életét. Magam életét hogyan éljem bölcsen. And book of Proverbs, actually. És Példabeszédek könyve. Through this book, God tells us how to find wisdom. Ezen a könyvön keresztül Isten elmondja nekünk, hogy miként találhatunk bölcsességet. Perfect instruction. Tökéletes tanács. How to find wisdom. People say, like, I want to be wise. Hogyan találhatom meg a bölcsességet? Emberek azt mondják, szeretnék, ha jó lenne, ha bölcs lennék. Go to, CBA and buy 1 kilo. Menj el a CBA-ba és vásárolj 1 kiló bölcsességet. Hát most mi a nagy ügy? They don't have it on the shelf. De nincs a polcon. But I want to be wise. De szeretnék bölcs lenni. Okay, here you go. Hát, na, tessék. Through this you can find. Rágd magad ezen át, és segíteni fog. Verse 2 in the chapter 1. Első fejezet, második verse. Know wisdom and instruction to perceive the words of understanding. Hogy bölcsességet és tanítást kapj, igazságot és megértést. Right from the beginning of this book, look at this. E könyv kezdetétől fogva. Solomon tells us why he wrote this book. Salamon egyből elmondta, hogy miért írja ezt a könyvet. In order to make right choices in life. Azért, hogy helyes döntéseket hozzunk az életben. We need to know how to take instructions from other. Tudnunk kell, hogyan fogadjunk el tanítást, útmutatást másoktól. How to understand what is said to me. Hogyan értsem meg, amit nekem mondanak. And how to apply it. És hogyan alkalmazhatom. And we know, like in our life we have two sources of. És tudjuk, hogy az életben, az életünkben 2 forrása van a bölcsességnek. God, Isten and the world. És a világ. Two different wisdoms. Ez 2 nagyon eltérő bölcsesség. But this is 2 sources. De itt van 2 forrás. Main sources. Ez a 2 fő forrása a bölcsességnek. If you want world's wisdom, ha a világ bölcsességére vágyol, there's no lack of it in the world. Abból nincs hiány a világban. Turn on TV. Kapcsold be a tévét. Ask your worldly friends. Kérdezd meg a világi barátaidat, tanácsot kérsz tőlük. Browse the internet. Szörfölj az interneten. It will just give you a lot of worldly wisdom. Locsolni fogja rád a világi bölcsességet. And make decision upon this wisdom. És hozz döntéseket erre a bölcsességre alapozva. And then you will see the result. És aztán látni fogod a következményeit. Definitely. Határozottan. Or choose another source. Vagy válasz egy másik forrást. And you will see the results also. És annak is majd láthatóak lesznek a következményei. But there's a problem in the world's wisdom. De van egy gond a világ bölcsességével. It's corrupted. Az, hogy az megromlott. By sin. Vagy a bűn megrontotta. Its original has a problem. Az eredetével van gond. It sounds so great. Annyira nagyszerűnek hangzik. Just yesterday we talked about how devil is using the truth. Mikor is tegnap beszélgettünk arról, hogy az ördög használja az igazságot. He gives you a lot of truth. Ő hoz neked, ad neked rengeteg igazságot. And just a tiny way fly. És egy icipici hazugságot bele. Which actually spoils the whole thing. Ami az egészet tönkre There's teszi. a saying in Russian. Van egy mondás, egy orosz mondás. The barrel of honey. Van egy hordónyi mézed. And just one spoonful of, I don't know what's the name of this. It's like a black and
stinky thingy. Just put it one spoon in there. És tegyél bele egyetlen kanál, nem tudom mi a magyar szóra, egyetlen kanál feketei valami szúrószagú valamit. It's like, and you spoil the whole barrel. És tönkreteszed az egész hordónyit. This is how he does it. Ez az, ahogy az ellenség csinálja. The world gives you a lot of like good-looking things. A világ rengeteg jó kinéző dolgot ad neked. You say like, I want it because. Azt mondod, ezt akarom. But then at the end, why my life is stinking? De a végén azt kérdezed, miért bűzlik az életem? Because I did all things right. Mindent jól All csináltam. my life I live like a good citizen. Egész életemben jó polgárként éltem az My életem. life stinks. Miért van az, hogy az életem bűzlik? Because you chose the worldly wisdom Mert over God's wisdom. a világi bölcsességet választottad Isten bölcsessége felett. And this is what worldly wisdom does to us. És ez az, amit a világi bölcsesség tesz velünk. Try to separate us from God's wisdom. Megpróbál eltávolítani minket Isten bölcsességétől. When Satan in a form of serpent came to Eve, Mikor sátán a kígyó formájában eljött Évához, he convinced her to act apart from God. akkor sikerült meggyőznie Évát, hogy Istentől függetlenül cselekedjen. She knew what God commanded to Adam. Éva tudta, hogy mit parancsolt Isten Ádámnak. Not to eat from the tree. Ne egyen a fáról. But still, De mégis. she took it. Elvette. She made her choice. Hozott egy döntést. After a conversation with the devil, Ami után beszélgetett az ördöggel. she made her choice. Utána döntött. Results. Következmények. Huge. Hatalmasak. So if decision was actually made, if decision was based on a world's wisdom, Tehát, hogyha a döntés a világnak a bölcsességére, a világnak a mércéjére alapozzuk. That's why Solomon says in Proverbs 3:7, Salamon ezért mondja Példabeszédek 3:7-ben, be not wise in your own eyes. ne légy bölcs a saját szemeidben. Fear the Lord, or give the reverence to the Lord. Féld az Urat, vagy adj neki tisztességet, And turn away from evil. és fordulj el a gonosztól. And Bible has a name to those who act using worldly wisdom. És a Bibliának van egy megnevezése azokról, akik a világ bölcsességét használják. Bible calls them fools. A Biblia bolondoknak hívja őket. This is what Bible does. Ez az, amit a Biblia mond. All the barrel of honey in the world, Azzal az egész hordónyi mézzel, but little bit of sin. de egy kicsike bűnnel benne. And Bible says, fool. És a Biblia azt mondja, bolond. It's like, and people are offended by this. És az embereket ez megbántja. Of course. But it's true. De igaz. In 14:12 it says that this is the way that seems right to man, but its end is the way of death. 14-12-ben arról beszél, hogy ez az út, ami helyesnek tűnik az ember szemei előtt, de a végén ez a halálra vezető út. The end of death. Halálra vezet. This path of foolishness. Path of foolishness. A bolondság ösvénye. And so funny because people who are described as a fool, they don't know about themselves that they're fools. Olyan vicces, mert azok az emberek, akik bolondként ír le, ők pont azok, akik nem tudják magukról, hogy bolondok volnának. They think they're wise. Ők azt képzelik, hogy ők bölcsek. Right? Igaz? They're so bravely saying, I'm God for myself, I'm my own God. Olyan bátran tudják mondani, hogy én Isten vagyok a magam számára, én vagyok a saját Istenem. And they're so full. És annyira bolondok. I mean, people have they're intellectual, they have intelligence and stuff, but they're so. Az emberek intellektuálisak, van értelmük, de annyira bolondok. And before I will give you questions that we have to discuss. És mielőtt megbeszélgetésre adnék nektek kérdéseket, This is what changed the whole picture.
Itt jön, ez az, ami megváltoztatta az egész képet. John 1:14. János 1:14. The Word became flesh. Az ige testé lett. The Word of God became flesh. Isten beszéde testé lett. And dwelled among us. És közöttünk lakott. It's like I could touch him. I mean, like Megérinthetem őt. this is what God did. Ez az, amit Isten He csinált. said, like, I want you to touch my word. Isten azt mondta, szeretném, ha megérintenéd az én beszédemet. Jézus eljött, You know, and we've been touching him. és mi megérintettük őt. Because otherwise, like, I don't know what would happen to us. Különben nem tudom, mi történne velünk. He ate the bread with us. Kenyeret tört velünk, You know, he drank water. vizet ivott velünk, He worked with us. dolgozott velünk, He talked to us. beszélt velünk, You know, traveled. utazott, Like he was living with us. itt élt velünk. You know, all these years that he'd been on earth. Mindezekben az években, amikor a Földön élt. You know, and John 1:12. És János 1:12. To all who did receive him, who believed in his name, he gave the right to become children of God. Mindenkinek, aki az ő nevében hisz, megadja a jogot arra, hogy Isten fiai legyenek. Okay, now Most I have questions. vannak kérdéseim. We can do this. We can just, you know, be like just, you know, by two or I don't know. Csinálhatjuk ezt, hogy kettesével beszélgethetünk, vagy ilyesmi. And I will send you questions. Küldök nektek kérdéseket. And I will send it actually to Tashago. Beküldöm a társalgóba, jó? I don't care if others see, but who are not here. Nem baj, ha önök is látják, akik nincsenek itt. Okay. Okay, here are the questions. Itt vannak a kérdések. I asked Hannah to translate it. Megkértem Hajnalt, hogy fordítsa le őket. Akkor Kettessével. igen, kettessével. Igen. Bye. We'll see you next time. Legközelebb We'll continue because this is the plan to have. gyertek, We'll ez a study the book of tervünk, Proverbs. hogy Példabeszédek könyvén végigmegyünk. If you want to be wise, Ha szeretnél bölcs lenni, you know the address. akkor tudod a címemet. Bye. Sziasztok!